Gondot okoz, hogyan töltődj fel és kapcsolódj ki kisbabád mellett? Hogy hogyan élheted meg minél teljesebben a gyermeked babakorát? Erről fogok beszélni az elkövetkezendő 6-7 percben. Gyere velem! Szia! Szeretettel köszöntelek! A nevem Péter Mericska Szilvia. A dúlává válás útján járok éppen. A videóimban a tapasztalataimat szeretném megosztani veletek. Kezdetnek néhány gondolat a családalapításról. Szerintem a családalapításnak mindig saját elhatározáson kell alapulnia. A gyermek gondozása mindkét szülő feladata. Anyává és apává válni pedig egy életre szóló küldetés. Ezért gondolom úgy, hogy mindenkinek saját magának kell eldöntenie, hogy vállalja ezt, szeretne egy gyereket, szeretne egy családot. És ebbe senkinek nem kell, és nem szabad beleszólnia. A baba gondozása mindkét szülő feladata. Érdemes megbeszélni, hogy hogyan osszák el egymás között a feladatokat. Különböző családokban ezt különbözőképpen tudják megoldani. Mindenképpen azonban arra érdemes törekedni, hogy a lehetőségek szerint egyenlően osszák meg a feladatokat, a terheket egymás között a szülők. Egy kisbaba gondozása nagy terhet ró a szülőkre. Nagyon nehéz megtalálni az egyensúlyt, de mindenképpen törekedni kell rá, ugyanis gyermekünk babakora hamar elmúlik. Ha tudatosan nem figyelünk, akkor könnyen elpazarolhatjuk az időt, és későn vesszük csak észre, hogy nem gyönyörködtünk eleget a kisbabánk szépségében. Viktor Frankl azt mondja, hogy a teljességben megélt élet adja a megelégedettség érzését. Teljességben viszont csak akkor tudjuk megélni az életünket, hogyha rendszeresen gondot fordítunk testünk, lelkünk és szellemünk jólétére. A feltöltődés kiemelkedő fontosságú. Hogyha kiegyensúlyozott, szeretetteljes, meleg és elfogadó légkörben akarunk élni a babánkkal. Ma két fontos feltöltődési lehetőségről szeretnék beszélni. Az egyik az én idő, amikor minőségi időt töltünk önmagunkkal. Olyas valamit csinálunk, amit szeretünk, ami örömet okoz, ami felüdít bennünket. A másik pedig a párunkkal való rendszeres együttlét. Mindkettőre igaz az, hogy rendszeresen meg kell engednünk magunknak ahhoz őket, hogy hatásosak tudjanak lenni. Itt szükség lehet a nagyszülők segítségére. A családomban láttam egy szép példát erre, amit követendőnek érzek. Ott a nagyszülők minden szombaton elvitték az unokákat magukhoz azért, hogy a szülőknek legyen idejük önmagukra. Ez nagyon jó volt a nagyszülőknek és az unokáknak is, mert kiszámíthatóan együtt lehettek, élő kapcsolatot ápolhattak, és az unokák megkaphatták a nagyszülőktől azt, amit csak tőlük kaphattak meg. A szülés után, amikor a kisbabát még éjjel-nappal szoptatni kell, a szülők nagyon kimerültek lehetnek. Ezért az én idő kezdetben akár egy kiadós alvás is lehet. Amíg a szülők vagy az édesanyja alszik, addig a kisbabára valaki más vigyáz, hogy nyugodtan tudjon pihenni. Emlékszem, amikor a középső fiam megszületett, micsoda nagy élmény volt, és felszabadító érzés elmenni vásárolni, kiszabadulni otthonról, vagy megnézni egy filmet. Később már az én idő lehet egy séta is, akár a természetben. Sokfajta sportolási lehetőség áll a rendelkezésre, amiből mindenki tud választani magának. De a sportolás mellett még az éneklés is hatalmas erejű feltöltődést adhat. A minap hallottam egy édesanyát énekelni a kisbabájának. Olyan szépen csengett a hangja, mert tele volt
szeretettel az éneke. Kisbabájának annyira tetszett, hogy többször felnevetett. És amikor én ezt figyeltem, teljesen magával ragadott a jelenet, és megszűnt a külvilág időre. A párunkkal való rendszeres együttlét is kiemelkedő fontosságú. Szeretve figyelni a másikat, megismerni őt, megtudni az álmait, meglátni a benne lévő lehetőségeket, ez mind-mind csak az együtt eltöltött minőségű idő alatt lehetséges. Közös programok sokfélék lehetnek. Ki mit szeret. Lehet sétálni, lehet kirándulni, lehet színházba menni, moziba menni, gyerek. Rendszeresen közös programokat csinálni nem egy lehetetlen feladat. Egy lehetőség, amit mindenki választhat. Ez egy közös döntés, vagy közös elhatározás. Nagyon fontos még a szexualitás is. Szülés és gyerekágy után vissza kell térni hozzá, hiszen a párkapcsolat ápolásának ez egy nagyon egyszerű és kézenfekvő lehetősége. Problémák persze adódhatnak, amit szeretettel meg lehet oldani. Itt lehet egy megszívelendő szabály, hogy úgy bánok a másikkal, ahogy szeretném, hogy ő bánjon velem. Ti szoktatok rendszeresen eltölteni minőségi időt együtt? Írjátok meg a hozzászólásban. A következő videómban folytatom a feltöltődési lehetőségre tett javaslataimat. Ha tetszett, amit hallottál, iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm, hogy meghallgattál. Szia!